vitte elsőként, mögötte Carmen Fatamorgana és Vörös Hajnal, még Lavia nehezen tudja tartani az írót. Rajta! Rajta! Gyerünk, Caligula, húzd bele, gyerünk! A kanyarban Caligula a kerítés mellé megy, közben kívülről megjelenik Fatamorgana. Húzd bele, nyernünk kell, gyerünk! A tribünnél Caligula az első, de közben jött be a kívülről Fatamorgana. Már majdnem egy vonalban vannak, de Caligula nyer! Egy nagy szárnyúval előzte meg Fatamorganát. Ha Billy Pastrone fogad egy lóra, akkor az nyer. Engedje meg, Don Pastrone, hogy emlékeztessem, hogy én ajánlottam önnek ezt a lovat. Tudod, hogy Pastrone soha nem feledkezik meg a barátairól. Don Pastrone, rossz híreim vannak. Csúnya ügy. Mi Ez a két semmire kellő ficsúr megint bajba keveredett. A rendőrség már is üldözi őket. Nem kell félned. Azok a csirkefogók tudják, mit kell tenni. Járőre a 21-es központnak. A Via Caracciolon járunk és követjük a gyanúsítottakat. Hol van a kábítószerosztály vezetője? Hová tűnt Rizzo? Mindent nekem kell csinálnom. Azonnal keressék meg. Központ hívja az ETA járőrt. Központ hívja az ETA járőrt. Pasquale, gyorsan szappanozz be, alibi kell! A rendőrség üldöz minket. Már is? Hajvágás vagy borotválás? Nyugi! Ne mozdulj! Hívtad a központot? Igen, mindjárt jönnek. Mindkettőt bilincseljétek meg. Ne hallgassuk ki őket előtt. Minek hallgassam ki őket Caputo, hogy megkérdezzem, hogy Pastrone embere-e? Pastrone csicskása vagy? Nem. Persze, hogy nem Pastrone gorillája. Adtál-e drogot gyerekeknek? Nem. Na, soha nem adtál el, mi? Látod, hogy nem érdemes kihallgatni őket? Mi a gyermek, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, úgy az égben, miképpen a... Csak nem az autótól vagyok Istenéhez imádkoztok. Tegyétek őket a kocsiba. Gyerünk befelé. Szólj be a központba, hogy küldjenek egy autót, ez itt tele van droggal. Már is felügyelő úr. Jó napot, felügyelő úr! Nézzen be hozzá! Friss halott tessék! Friss halott tessék! A felügyelő úr, köszönjük szépen, hogy elintézte az engedélyt. Semmi. Felügyelő úr, jöjjön, félretettem egy egészen friss sügért magának. Hogy van, Giuseppe? Jó, hozd a Ádámot. Majd én elviszem. Itt a finomozlós, ropogós kenyér, tessék. Jó Felügyelő nap. úr, kérek még meleg cipót? Miért is ne? Ezt kérem. Ó, mamma mia! Jézus Mária, Szent Anna és mindenki az égben! Ki tehette ide ezt a cigarettát? Ezek tönkre akartak tenni! Felügyelő úr, ne vigyen meg, kérem! Honnan veszed ezt? Azért jöttem, hogy cigarettát vegyek, ugyanis dohányzom. Egy csomag Marlborót kér? Vigyen nyugodtan, ajándékba adom ezt! Nem, adok érte egy 10-est. Tessék! Ó, köszönöm szépen, felügyelő úr! Az úr áldja meg a felügyelő urat! Köszönöm! Mamma mia! Gennarino. Ki az? Mi a fenéért csapsz ekkor az ajt? Kit akarsz ezzel a hülyeséggel megetetni? Vedd le azt a szemüveget, olyan vagy, mint egy koruzsló. Felügyelő úr, maga is tudja. 14 gyerekem van, és 3 napja nem ettem. Letartóztatlak csalásért. De mivel nincs kedvem hozzá, most elfuthatsz. Én kövér vagyok, nem tudok utánad futni. Én viszont, mivel 3 napja nem eszem, könnyen mozgok. Szaladok, már itt sem vagyok. Viszontlátásra, felügyelő úr. Engedj el, eresz! Hé, ne hazanász már! Mozgás! Hé, hová viszitek? Harmadszorra szökött meg a javítóintézetből. Jól tette, ott ugyanis csak lopni tanul meg.
Engedjétek el. Menjetek vissza a helyetekre. Ahogy kívánja, felügyelő úr. Megátkozlak, disznók! Ezentúl ne érjen titeket semmi jó az életben! Köszönöm, felügyelő úr. Hadd jósoljak Ne magára. vesztegessünk ezzel időt. Álmomban megidéztem a kezét, és láttam, hogy nagy utazás vár magára. Nem sokára el is indul. Banyoliba? Nem, messzebb. 20 éve nem mentem el Nápolyból. Én akkor is egy messzi-messzi utat láttam álmomban, úgy ám? Bud Spencer, Krámicz Lajos. Iedone, Hongkongban. További magyar hangok. Forgács Gábor, Mihály Győző, Kőszegi Ákos, Pálfai Péter, Szokolai Ottó, Németh Gábor, Györfi Laura. A forgatókönyvet írta Lucia de Caro Steno és Franco Verrucci. Zenéjét szerezte Guido és Maurizio De Angelis. Fényképezte Giuseppe Ruzzolini. Rendezte Steno. Kész vagy, Caputo? Igen, mindjárt megyek. Siess, késő van. Hogy festek? Olyan vagy, mint egy bányarén. Gondoltam. Vedd fel, kérlek. Jó, már is. Kábítószerosztály, Caputo őrmester. Adalgisa? Ó, Madonna. Adalgisa, nem lehet. Nem találkozhatunk, mester. Szolgálatban vagyok. Miféle nő? Honnan veszed ezt? Nincs itt semmiféle nő. Mi? Nem hiszel nekem? De mondom, hogy felügyelő úr, mondja meg neki, hogy szolgálatban vagyok. Nekem nem hiszi. Én mondjam meg neki. Igen, féltékeny, őrülten. Ó, Istenem. Ó. Halló? Igen, kisasszony. Caputo ma este szolgálatban van. Én sem örülök neki. Nem, kisasszony, nem ülhetünk le hármasban, hogy jobban megismerjük egymást. Igen, tiszteletem. Miért nem viselkedsz férfiassabban? Ilyen ruhában? Ne ellenkezz, olyan vagy, mint egy jégcsap. Mikor jégcsap, felügyelő úr? Soha nem játszottam nőt. Azt hiszi, olyan kellemes. Mert jól szórakozom. Tudom, de mit csináljak? Csak nem fog hagymát Nem, ettél. hagymát, egy picurkát. Úristen, hogy bűzös Nem tudtam, hogy ez lesz. Csönd, valami zajt hallottam. Várjon, ne! Felügyelő úr, nem bírom tovább. És ne lélegezz. Hogy ne lélegezzek, akkor megfulladok. Fulladj meg, de ne lélegezz. Várjon, felügyelő úr, mindjárt eltépje a blúzomat. Olyan súlyos, mindjárt összelapít. Könnyű vagyok, mint egy pillet. Mint Te a pillet. foghagymás, te büdös. Nyöszörög, de ne így kiesen. Gyerünk ölejárni. Gyerünk, szerelmeskedjünk. Nyögjél, Istennek. Hangosabban rajta mozgás. Míg. Ezt nézzétek, mit csinálnak. Nem szégyelitek magatokat az utca közepén? Gyerünk Semmi, csak kifelé, szórakozni öreg. egy kicsit a barátnőddel. Kifelé! Adjatok ki. Kifelé a kocsiból! Nem kegyeskedett volna segíteni nekem, kisasszony? Hogy tettem volna? Nekem nőt kellett játszanom. Nőt kellett játszanod. Takarítsuk el őket, és hívd a központot és a mentőket. És öltöz át, mert rosszul vagyok. Már is. Szóval, Rizzo, mit tud mondani? Az egyiknek betört az orra, a többinek zúzódásai vannak. 30 nap, ha nincsenek komplikációk.
Folytassam? Ez tűrhetetlen, Rizzo. Maga rendőr nem huligán. Ezt a viselkedést nem mentheti semmi. Le kell szoknia ezekről a módszerekről. Tudja, ki volt ez az 5 bandita? Nem mi, majd én megmondom. Kiszállítottak egy lányt a kocsijából, és megerőszakolták. Maga csak a kábítószerrel foglalkozzon. Ez az erkölcsrendészet dolga. Ezt a lányt egy razzia során kapták el, csak én tudom, hogy tették tönkre. A szégyen miatt kezdett el kábítószerezni. És az 5 alak még mindig szabadon mászkál. Ha tudta, hogy kik azok, miért nem tartóztatta le őket? Hogy ideiglenesen szabad lábra helyezzék őket? Most egy hónapig kórházban lesznek, és legközelebb 2-szer meggondolják. Ide hallgasson! Előbb vagy utóbb bajba fog keveredni, de én figyelmeztettem. Van még valami? Igen, van. Megtudtam, hogy megfenyegette Pastrónét. Azt mondta, széthasítja a fejét. Ez egy gátlástalan ember, ráadásul profi. Pastrone úr a kábítószer király Nápolyban. Valahogy el kell kapnunk. Először be kéne bizonyítani, hogy valóban Pastrone a nápolyi drogkirály. Én úgy tudom, hogy műkereskedő. Soha nem láttam nála műkincseket. Nincs semmi bizonyítéka. És amíg nem talál Pastrone úr, ugyanolyan állampolgár, mint bárki más. Majd szerzünk bizonyítékot. Ma lesz az akció, meglátja, minden rendben lesz. Akkor én is oda megyek. És figyelmeztetem Rizzo, hogy Sam Accardo is ott lesz. Ugye ismeri? Accardo. Tudja, ő a kábítószerügyosztály vezetője Washingtonban, és azért jött, hogy segítsen. Ő a mi emberünk, kábítószerárusnak adja ki magát. Várhatóan elvezet Pastronéhoz. Tudjuk, hogy egy nagy szállítmányt várnak keletről. Remélem, ez alkalommal sikeres lesz az akció. Magának nem tetszenek a módszereim, igaz, Accardo? A módszerei nem érdekelnek, kizárólag az eredménnyel foglalkozom. Az nem tetszik, hogy állandóan visszautasítja a velem való együttműködést. Mi történik? Nem tudom. Időnként telefonálnia kell. Itt jön. Készül egy Caputo. Nagyszerű. Kiváló. Az akció befejeződött, mielőtt elkezdődött volna. Menjünk vissza az irodába. Már 3 órája járkál fel alá. Több mint 40 kilométert megtehetett. Mit akar, fogyni? Caputo, nem akarok fogyni, ugyanis rövidesen a kövérek jönnek divatba. Ideges vagyok, mert hülyét csináltuk magunkból az amerikai előtt. Csak maga? Persze, ha elszúrunk valamit, azt én csinálom, és ha sikerünk van, azt együtt csináljuk. Mondd csak, te hol voltál? Én vezettem az autót, nem látta? Hogyan, még jó pofizni is van kedved, he? Felügyelő úr, nyugodjon meg! Miért nyugodjak meg? Hogy miért nyugodjon meg? Akkor ne nyugodjon meg, nekem 8. Mit üzentek már megint? Az Interpoltól kaptuk. Ezek szerint Frank Barella 7:30-kor Rómába jött New Yorkból, és Nápolyba az Alitalia 4:25-ös járatával érkezik 12:30. Furcsa, hogy milyen régen küldtek ide nem kívánatos személyeket. Lássuk, hogy kicsoda. Azonnal.
Frank Barella Hobokenben született 1929. 9. hó 7-én. New Yorkban vették nyilvántartásba 58. 4. hó 6-án. Kábítószerkereskedő és 2 gyilkossági kísérletben vett részt. 1972. szeptemberében átkutatták Long Islandi lakását, és kiutasították az országból. Stop! Kövessék figyelemmel, stop! Nem volt elég bajunk az itteni bűnözőkkel, még az államokból is kapunk egyet. Majd én fogadom, meg akarom nézni magamnak. Jó utat! Man hat mir meine Hallstatte gestohlen. Machen Sie uns irgendwas. In der Tasche war meine Pass und mein Geld. Aber warum bewegt ihr euch denn? Nyugodjon meg, hölgyem, ne kiabáljon velem, nagyon kérem. Ich kann in Deutschland. Jó, értem, ne mondja el. Mit szordít ez a nő? Igen, azt mondja, hogy pont itt a rendőrség előtt lopták el a táskáját, felügyelő úr. Mondd meg neki, hogy Nápolyban nincsenek táskatolvajok, csak a külföldiek lopnak. Rendben. És elég jól csinálják. Warum machen Sie nichts? Gennarino, bújj elő! Itt vagyok, felügyelő úr. Ha megjelenik az újságban, hogy egy német nő táskáját a rendőrség előtt lopták el, és a tolvaj a felügyelő autójában menekült el, kitekerem a nyaka. Felügyelő úr, ha nem rejtőzöm el itt, ezek elkapnak, és darabokra tépnek. Érti? 15 gyermekem van. Már 15, az előbb csak 14 volt. De csütörtökön született egy kislány. Apa lettem. Milyen gyönyörű, mint egy virágszál, mint egy májusi rózsa. Csodálatos, köszönöm. Még hogy gratulálok, add ide gyorsan azt a táskát. Már is adom. Ez lenne az a táska, amit a német nőtől csortál. Micsoda ízlésed van? Ez akadt a kezembe. Bolondok házába és nem börtönbe kéne zárni. És mi lesz akkor az újszülött kislányommal? Akinek ennyi gyereke van, csak őrült le. Felügyelő itt a sarkom kitesz. Az jó lesz. És a táskát majd én visszaadom. Jó, ahogy akarja. Rizzo felügyelő vagyok. Vigyázzon, felügyelő, ez az alak nagyon izgága. Miért? Talán lázas? Hova megyünk? Megünnepeljük a megérkezésedet a rendőrségen. Wait a minute. Van parancsod? Az ügyvédemet akarom. Ismerem a jogaimat. Miféle ügyvéd, miféle jogok? Csak meg akarlak ismerni és elbeszélgetni veled. Well. Mit szólnál hozzá, ha egy társ spagetti mellett ismerkednénk meg? Ez itt nem New York. Itt jól csinálják. Miért is ne? Jó ötlet. Mondok én valamit, felügyelő. Szerintem neked téves elképzeléseid vannak rólam. Amerikában az FBI híres arról, mekkora hülyeségeket ír, főleg az olasz-amerikaiakról. Tehát egy jogi tévedés áldozata vagy, igaz? Ugyan, már ezt nem mondtam. De ha loptam, csak is ennivalót. Kisebb bolti lopások, de kábítószert soha. Ide figyelj, Barella, teljesen hülyének nézel. Ne kap fel a vizet. Parancsoljanak. Hallgass végig. Talán tudok olyasmit, ami érdekelhet. A barátaim azt mesélték, hogy Nápolyban a kábítószer király egy bizonyos Pastrone. Pastrone? Aha. És azért repültél ide az Egyesült Államokból, hogy ezt megmond? Frank, egy barátunk küldött, hogy üdvözöljünk. És vár téged, hogy elbeszélgessetek. Nem szeretem, ha evés közben zavarnak. Mondd meg a barátodnak, jöjjön ide. Jobb, ha nem akadékoskodsz. Azonnal velünk jössz.
Akartok még egy kicsit, he? Tűnék ide! Nyomás! Hé, pincér! Gyere ide! Még egy bort és spagettit. Elment ezeknek az eszük? Igen, és azonnal hozom a spagettit. Oké. Felügyelő úr, nem látja, hogy a barátja mindent tönkretett? Mit csinálja? Ki fizeti meg a károkat? Várj csak. Mindent összevertek. Ez majd fedezi. Elveszek $100, $200, $300, $400, $500. Várj, 200. 200. A Vezúv még a helyén van, ha nem tévedek. Köszönöm, felügyelő úr, ahogy akarja. Látod? Pénzzel mindent el lehet intézni. Nélkülem azzal együtt megruháztak volna. Bár él, te különleges vendégünk vagy. Tudod, hogy 2 naponta jelentkezned kell a rendőrségen? Hol laksz? A Hotel Excelsiorban. Ilyen jól megy neked? Nem vagyok szegény rendőr. Van mit a tejbe aprítom. Nesze, fogd! Ezt neked adom. Nem szoktam ilyesmit tenni. Elrontom bele a gyomromat. Komolyok miatt hívtam össze a rendőrség vezetőit. Úgy látom, hogy a kábítószer helyzet Nápolyban rendkívül elfajult. Dr. Accardo, Olaszország nem a gyarmatuk, a letartóztatásokat mi végezzük, és nem a kábítószerellenes osztály. Azok a férfiak a vendéglőben csak egy beszélgetésre hívták Barellát, és segíteni akarnak 4 neki. semmire kellőt küldött, de a következőket darabokra fogom szedni. Ne vesse el a súlykot! Igyekszem visszatartani magam. Hogy elérjünk valamit, a főnököt kell elkapnunk. És nem önnek kell beszámolnom. Itt nem szakszerű munka folyik, hanem sokkal rosszabb. Nézzük a tényeket. December 12-én a hivatalunk értesítette önöket, hogy egy heroin szállítmány érkezik a távol-keletről. Elmentek a repülőtérre, és mit találtak? Semmit. Január 4-én szóltunk önöknek, hogy Nápolyba érkezik egy hajó New Yorkból. Elmentek a kikötőbe, és a hasis helyén csak régi újságokat találtak. Január 18-án pedig maguk táviratoztak, hogy egy koporsóban kábítószert visznek Bostonba. De az FBI csak egy hullát talált ott. És ma tanúja voltam a legutóbbi akciójuknak, egy beépített ügynökük előttem repült a levegőbe. Folytassam tovább? De nem tudom elhinni, hogy... Lehet, hogy nem hiszi el, de egy kém van maguk között, aki értesíti a bűnözőket, amikor csapdát állítunk nekik. Jól van. Most már tudjuk, mit kell tennünk. És mi lenne az? Ha van egy árul, akkor van egy megbízója is, a nápolyi alvilág főnöke Pastrone, akinek a kezére mindig megakadályozza, hogy bilincset tegyen. Mondtam már, hogy nincs bizonyítékunk. Egy bíró sem írná alá az elfogadási parancsot. Ráadásul jól bebiztosította magát. Hozna magával 4 ügyvédet, és 2 órán belül kint lenne. Ne jöjjön nekem ezekkel a kifogásokkal. Ha rajta múlna, mindig ők dirigálnának. Én elfogom Pastronét. Rizzo, mint a feletése, megtiltom! Innen készíts egy képet. Már is.
Engedjétek ide az orvost. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Szép munka, Rizzo. 2 halott 48 órán belül. Ilyen a maga módszer? Most talán hisz nekem végre. Ha szüksége van rám, tudja, hol találhat. A hullán nincsenek sem lőfegyverből származó sérülések, sem vágásnyomai. Csak véraláfutások és zúzódások. Ezt az embert hidegvérrel agyonverték. Rizzo megtiltotta magának, hogy ide jöjjön. Ismerem a módszereit. Talán csak ki akart szedni belőle valamit. Vagy elhallgattatni. Mondtam már, hogy halott volt, amikor ideértem. Lehetséges. Minden esetre mostantól én vezetem a nyomozást. Maradjon készenlétben. I'm gonna take you tonight. I'm gonna take you, girl, to my place tonight. The way you were looking at me, girl, was not the way you look at a friend. I'm gonna take you tonight in my room where the music is playing. The way you were looking at me, girl. Ferramenti? A nevem Frank Barilla. Szeretnék beszélni. Igen? És miért? Senki nem mutatott be nekem. Ez magának szól. Köszönöm. Tessék. Na. Most már ismersz. El kell magyaráznod néhány dolgot. Nem tudok semmit. Valóban? Miért nem működsz együtt? Mi a francról beszélsz? Nem tudod. Te ölted meg Pastrónit? Nem. Egy kábítószer szállítmányt kell eljuttatnom Nápolyba, és neked meg kell mondanod annak a rendőrnek a nevét, aki a szervezetnek dolgozik. Nem tudom. Szórakozol velem, nagy okos? Mondom, hogy nem tudom, csak Pastrone tudta, és a saját anyjának sem mondta volna el. Felakaszthatsz, felnégyelhetsz, megölhetsz, bármit csinálhatsz, akkor sem tudom a nevét. Értem, szóval nem tudod. De a szervezetet elég jól ismered, ugye? És nekem szükségem van rád, ezért segíteni fogsz. Jó, segítek. Igen. Igen, kisasszony. Igen, Caputo hivatalból öltözött nőnek. Hogy mondja, kérem? Van valami furcsa hajlamod? Hogy van-e furcsa hajlamom? Miféle hajlamom lenne? Nincs semmiféle hajlama, legalábbis azt mondja. Rendben van, tiszteletem. Látja, milyen féltékeny? Egyszer a sírba kerget vele. Fogalmam sincs, mit tegyek. Caputo, ha még egyszer felhív, kirúglak. A kirúgásról jut eszembe. Hallottam, hogy a főnök ki akarja csinálni magát. Igaz ez? És ez téged miért érdekel? Hogy mit érdekel? Már évek óta magával dolgozok, és őszintén kedvelem a felügyelő urat. De én nem akarom, hogy szeres Caputo. Te néma és süket vagy, nem beszélsz és nem hallasz soha. Jól van, süket és néma vagyok. De mit akar most csinálni? Most, hogy meghalt Pastorán, az egyik tudni fogja, hogy ki a besúgó. Bele akarom kezdeni, nézd meg. Még egy úriember. Hányszor mondja még, drágám? Persze. Hogyne? Nem akarlak látni soha többet! Tedd le, Cupido. És hívd inkább az ügyvédedet, mert 30 évig nem fogsz hívni senkit. Mit akar tőlem, felügyelő úr? Mit tettem? Hogy mit tettél? Majd én megmondom, hogy mit tettél. Megölted Pastrónét, hogy átvedd a helyét a szervezetben, vadd be. Micsoda? Megőrült? Hogy tettem volna ilyet? És ezt a vágást kitől kaptad? Nem Pastrónétől, mielőtt meghalt? Ne vicceljen, Pastrónénak ehhez semmi köze. Akkor kisimogatott meg majd inkább. Barilla. Frank Barilla. Frank Barilla? És miért? Meg akarta tudni, ki a besúgó a rendőrségnél. Árut akar behozni, és szüksége van a segítségére. És megmondtad neki? Fogalmam sincs róla, ki az. Nem tudok semmit. Nem tud semmi. Nem. Szóval semmi.
Indítékod volt, bizonyíték van, letartóztatlak előre megfontolt emberölésért. Na gyerünk nyomás! Ne siessünk annyira. Csak egy ember tudhatja, ki az áruló. A nagyfőnök, a Távol-Keleten. Akkor egyszerű, hozz össze vele. De nem tudom, ki az. Nem tudod. Komolyan, esküszöm! Szóval? Csak bankoki kapcsolataink vannak, így mennek itt a dolgok. Szigorúan fel van építve. És ezt megmondtad már Élának is? Persze, muszáj volt. Azt is hol érheti úton a bankoki kapcsolatodat? Nem érti, meg akart ölni. Tó, te átkozott. Bár Éla beszél, és Tom Ferramentire keresztet vethetsz. De is segítek neked, ne félj. Eltüntetem Barélát, és te teszel egy szívességet. Telefonál. Rendben. Aztán megnémulsz és megsüketülsz, ha nem kennek a falhoz. Igen. Áruld el, megnősülök, vagy nem? A maga kezéből nem tudok olvasni, de nagyon vigyázzon, őrmester úr, csak ezt tudom ajánlani. Az ördögben csak vesztegettem az időmet. Legyen nagyon óvatos. Igazad volt, cigánylány, itt az utazás. Látja, felügyelő úr, mindig eltalálom. Micsoda, felügyelő elutazik? Igen. Azt hiszi, szarzsákok vagyunk. Én is? Kinek az oldalán állsz? A magáén. Akkor te is szarzsák vagy. Aha. Nem sokára megtudom, ki köztünk az áruló, de messzire kell utaznom. Micsoda? Az nem lehet. De igen, az volt a kifejezett parancsom, hogy álljon rendelkezésre. Most mondta Caputo, hogy külföldre utazott. Hová külföldre? Nem tudom. Csak azt, hogy ez nem más, mint menekülés. Ő az áruló. Értesítse az Interpolt. Ne, várjon egy kicsit. Ne siessen. Ne felejtse el, hogy pont maga mondta, hogy Rizzo indulatos. Nem, jobb, ha várunk. Szerintem valamire rájött, és meglepetéssel fog visszatérni. De nem érti? Érezte, hogy forró a lába alatt a talaj. A menekülése ékesen bizonyítja mindezt. Bízza csak rám, kedves Morabito. Ne avatkozzon bele. Hamarosan színt kell vallani a Rizzónak, vagy lerántani a leplet valakiről. Menjen nello tájfaluba. A lába. Ha megbocsátasz, ez az enyém. Hogy mondja? Azt mondtam, az enyém. Maga olasz? Te meg nápolyi vagy, igaz? Nem, Pozzuoli. Akkor mit keresel itt? Hát csak úgy nyaralok. Tudja, itt olyan sokan vannak. Nápolyban már semmi élet nem volt. És itt öregbíted Olaszország hírnevét? Nem is vagyok olasz. Engedje meg. Mimi Apertica, azaz aranykezű, hontalan. Pozzuoli hontalan? Pozzuoli hontalan. És maga turista? Nem. Akkor kicsoda? Rendőrfelügyelő. Jesszus. Törbe csalt? Nem.
Felügyelő úr, ott vannak a rendőrök. Még azt hihetik, hogy tolvaj vagyok. Ugyan már. Tegyünk úgy, mint a turisták. Mennyi az idő? Tessék? Azt kérdezte, mennyi? Az idő. Pozzoliban vagy Bangkokban? Bangkokban, lássuk csak. 10:30. A tájfaluba tartok, tudod, hol van? Majd oda kísérem. A templomok útján megyünk. A templomok útján? A templomok útján, bizony. Felügyelő, várjon! Jegyet kell venni. Jegyet? Mennyibe kerül? 100 baht. Thank you. Ez a boncok kerülete. Tudja, azok a kopaszok. Ott vannak, látja? Köszönettel tartozom magának. Ha feljelentett volna, szépen ívelő karriert szakított volna félbe. Igazán nem akarok dicsekedni, de a szakmában én vagyok az egyik legjobb. Na nem. Ki tud manapság ilyen ügyesen zsebelni? Látta az előbb, milyen könnyedén loptam ki a tárcáját? Nem. Persze, maga azért vette észre, mert szakmabeli. Aranykezű, még egy hülye is észrevette volna. Azt mondja? Igen. Postcards! Postcards! Buy the postcards, sir! No, thank you. Postcards! Felügyelő úr, ne sértse meg szegényt, vegyen egyet. Megsértődnek? Igen, érzékeny. Mennyi? 20 baht. Aranykezű. Igen? Tartozol 120 battal. Miért? 100 a belépőért, és 20 ezért az ocsmány képeslapért, különben megsértődött. Na ide vele. Ha kifogytak a trükkjeit, hívj egy taxit, el kell jutnom a tájfalra. Ó, felügyelő úr, ne sértsen meg. Engedje meg, hogy a saját autómon vigyem el. Megérkeztünk, kiszállhat. Itt is vagyunk. Ahogy láthatja, felügyelő úr, én csak is olasz autókat vezetek. Loptad? Hogy jut eszébe? Homlokom verejtékével kerestem meg az árát. Bocsásson meg, hogy nem kísérem tovább. Semmi baj. De ez nem az én területem, ugye megérti. De azért, ha bármire szüksége van, állok szolgálatára. Tolvajok, verőemberek, rablók, gyilkosok, amit csak akar. Szerénység nélkül ez a város az enyém. Ne hizelegjen. Tessék a névjegyem, hívjon fel az irodámban. Köszönöm, aranykező, viszlát. Szabadi.
Nagyon örülök, hogy megismerhetem. Már vártuk, mikor ér ide. Figyelmeztetem, hogy 5 barátom áll a közelben, fegyverrel a kézben, ezért legyen nagyon óvatos, ha még egy kicsit élni akar ebben a szép világban. Rögtön meghal, ha ez a virág a kezemből leesik. Indulhatunk? Remélem, kellemesen fog szórakozni. Szabadi, fáradjon utánam. Đó bạn đi. Hãy tụi bay đang đập mạnh hơn. Đó đúng rồi, hay. Quấn nó mạnh. Đập lên. Hay, đúng, đá lên, cẩn thận. Theo phía phải. Lên nữa đi. Đập. Érdekes, ugye? Đập, đúng rồi. Hay, đúng. Mindig is jobban szerettem a thai-boxot, mint a nyugati változatát. Hay, đúng rồi. Kérem, kövessen. Lên, cao lên, không nữa. Đúng rồi, đẹp, tốt. Nápolyi ismerősünk, Tom Ferramenti, jelezte érkezését. Örülünk, hogy vendégül Bár láthatjuk. nem szokásunk telefonon egyeztetni látogatásokat. És önt egyáltalán nem ismerjük. Igen, tudom, de ez vészhelyzet. Nem törődhetünk a formalitásokkal. Ráadásul Ferramenti biztosan kezeskedett értem. Ide hallgassanak, nincs vesztegetni való időm. Pastrone helyét veszem át, és minél hamarabb fel akarom újítani a kapcsolatait. Mondják meg, akarnak-e szállítani, és beszéljük meg a részleteket. Az érdekünk, hogy eladjunk. Nekem meg, hogy vegyek. Szóval hol az áru? Látnom kell, mielőtt fizetek. Nem veszek zsákba macskát, vannak más szállítók is, akikkel tárgyalhatok. Kérem, várjon, uram! Engem akarnak átverni? Ezt még szódabikarbónaként sem veszem meg. Várjon! Nyugodjon meg! Csak le akartuk tesztelni. Más árut ajánlunk önnek.
Ez első osztályú bor. De van egy bökkenő. Miféle bökkenő? Tudnom kell, melyik rendőrt vásároltuk meg. Úgy tudom, a főnökük ismeri őt. Azonnal vezessenek hozzá. Nem értik? Pastrone halála után minden felborult, a rendőrség ránk mászott. Csak úgy van esélyünk, ha tudjuk, ki az emberünk. Ez a maguk érdeke is. A konkurencia egyre erőszakosabb. Azért üzentem meg, hogy megérkezett Barella. Ő a legveszélyesebb mink közül. Azt hiszem, ő már nem árthat nekünk többé. Jöjjön! Most majd megtanulod, hogy ne húz ujjat a szervezettel. Vigyázzanak ezek! Bangkok mindössze egy közbelső állomás a kábítószerkereskedelemben. Nem innen indul, hanem a központból érkezik. És az hol van? Hongkongban, és mi csak közvetetten állunk velük kapcsolatban. Menjen el Aberdeenbe, és az Aranyhold nevű bárban keresse bambuszbotot. Hülyék! Ez egy rendőr! Hogy te miket találsz ki mindig? Tiszteletre méltó barátunk, engedje meg, hogy ellenőrizzük azt is, amit az ellenségünk mondott. Hm? Aranykéz, import-export. Aranykező. Figyelj, és azonnal tedd azt, amit mondok. Hívd a rendőrséget. Én itt vagyok a AK 1269-en. Szólj, hogy jöjjenek ide azonnal. Jó, de mi a cím? Ha tudnám a címet, nem mondtam volna a telefonszámot. Ja, tényleg. Szabadi. Ready? Ready?
24-es Szingapurba, Sydneybe és Melbourne-be tartó járatutasait kérjük. Kezdjék meg a beszállást az 1-es kapunál. Köszönjük! Figyelem! A Hongkong Airline a CX-700-as Hongkongba tartó járatának utasait kérjük, készüljenek a beszálláshoz. Fáradjanak a 2-es kapuhoz. Köszönjük! Đâu có phải của tôi đấy. Để tôi yên đi, để tôi yên. Jó napot, good morning. Bambuszbottal szeretnék beszélni. Itt nincs ilyen nevű ember. Elnézést, de ez nem az aranyhold? De! Akkor a bambuszbotot keresem. Mondom, hogy nincs. Értem. Uram, hallom, keres valakit.
Jó napot! A nevem Changli? Ha jól tudom, keres valakit, igaz? Néhány barátom Bangkokban. Azt mondta, hogy menjek el az Aranyholdba és keressen bambuszbotot. Ismeri őt? Menjen el ma este a Zöld Sárkányba. A Zöld Sárkányba? Mit kerestek ti? Az egész flotta itt van, az összes hongkongi lánya miénk. Itt végre nyugtorhatjátok a nápolyakat. Méltó, mikor csapunk még egy olyan jó kis bulit, mint amilyet a múltkor? Figyeld, hamarosan figyeld. Menjünk. Oké, hölgyeim, a mókának vége. Hello, ülj csak le. Remélem nem akarsz itt a bárban botrányt csinálni. Csak azt szeretném tudni, hogy szöktél meg Bangkokból. Úgyhogy te az öklödet használod, én pedig a pénzt. Ide figyelj, te személy! Nyugi, hiszen nyilvános helyen vagyunk, pajtás. Elnézést, uram. Bambuszbot a színpad mögött várja, ahogy kérte. Thank you. Excuse me. Menj csak, menj. Vigyázz! Kösz, haver. Látod, hogy a zsaruk is jók valamire? És most merre? Valaki értesítette őket Bangkokból. Telefonáljunk Bangkokba, gyere! Innen nincs kiút.
Soha nem fogynak el ezek a kínaiak. 1 milliárdan vannak. Itt vagyunk, felügyelő! Várjon, Pierre úr, adjon nekünk is néhányat! És most beszélj! Bambuszbot! Áruld el, hol van bambuszbot!
hogy e felébe mondják kínaiul, csönd legyen. Na. Meséld már el, hogyan lettél bűnöző. Tessék. Most én is oda megyek, ahová te, Frank. És hova akarsz menni? Városnéző túrára, vagy inkább egy étterembe van kedved benézni? Én ne viccelődj velem. Te tudod, hol van bambuszbot? Elárulták neked. Én nem tudom, ezért megyek veled, ha? Azt csak te tudod? Nem én tudom, hanem te, és el is mondod. Nincs mit mondanom neked. Ne félj, van elég időm, addig maradhatunk itt, ameddig csak akarod. Hová akarsz menni? Étterembe? Akkor menjünk oda. Rendben van. Kössünk egyességet. Dolgozzunk együtt. Segítek megtudni, ki az a rendőr, de még nem bántod, mert el kell juttatnom Nápolyba egy szállítmányt. Ha megvan, letartóztathatod, de engem hagysz futni. Na, mehet a dolog. Oké. Akkor vedd le rólam ezt a karperecet. Nem úgy van, előbb mondd meg, hogy hová kell mennünk. Bambuszbot egy nő, egy japán nő. Az igazi neve Makiko. Egy villában lakik a hongkongi tengerparton. Te vagy Makiko? Féltek, hogy beszélni fog, ezért megölték. Ki volt az? Mondd meg, ki volt. Hagyd békén, nem látod, hogy haldoklik? Ki tette? A nevét? Yoko... Yama... Yoko... Yamata... Menjünk. Ő már nem mondhat többet. Let's go now. Ki kell derítenünk, kicsoda Yoko és Yamata.
És mégis mit gondolsz, felügyelő? Hogyan csináljuk? Találtál valamit? Keresd te is. De mi a fenét keressek? Találnunk kell valamit, ami elvezethet Yokóhoz és Yamatához. Mama! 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 Yoko! Mama! Te vagy Yoko? Tessék, ő az első név, ő Yoko. Szóval ő Yoko. Na és akkor? Yamata? Yamata! Yamata! Szerintem itt kéne hagynunk. Majd a rendőrség gondoskodik róla. Ha? Ne. Ő is velünk jön. Csak ő segített, hogy megtudjuk, kicsoda Yamata. Elment az eszed? Eljössz anyukádhoz velem? Ügyes vagy. Jó. Figyelj rám, kicsoda Yamata? Yamata. Most meg mind nevetsz? Hallgass ide, Yoko. Yamata táncos? Nem. Akkor talán Yamata egy nő? Egy nő. Terhes. Mi az, hogy terhes nő, Yoko? Értem, én táncol. Egy terhes nő, aki terpesz állásban táncol. Aha. Terpesz állásban, okos rác, vagy tudtam, hogy elmagyarázod kicsoda? Mit értettél ebből? Te maradj itt és játsz vele, elmegyek Yamatára. Hé! Egyességet kötöttünk. Nem kötök szövetséget bűnözőkkel. Legyél jó, nem sokára visszajövök. Xin giới thiệu thầy Yamada.
Có thằng để giết Makiko. Te vagy Yamata? Igen. Alávaló gyilkos! Mit csinálsz? Gazember! Megölni egy nőt? Elég! Hagyd abba! Kell még? Későn érkeztem. Megpróbáltam megmenteni őt, te ostoba. Makiko mielőtt meghalt, téged emlegetett, ezért vagyok itt. Érted most már? Rendőr vagy? Igen. Makiko a barátom volt. Rossz társaságba keveredett, akik zsarolták. Azért nem jelentette fel őket, mert félt, hogy bántják a fiát. Mondd, hol van most Yoko? Velem. Akkor veszélyben van a fiú. Tudják, hogy elvezethet hozzájuk akaratlanul. Meg kell bosszulnunk Makikót, és én tudom, hol kell. Vigyázz! Ha le akarsz rázni, ne kérdezd meg a szállodaportástól, hol ez a cím. Keep the change. Most hova mész? Hyatt Hotel. Mi történt? Megölték Yamatát. Megtudtál tőle valamit? Igen. Azt, hogy a gyerek komoly életveszélyben van, és te egyedül hagytad. Yoko! Yoko! Azt parancsoltam, hogy ne hagyd magára. Nem azért jöttem Hongkongba, hogy egy gyerekre vigyázzak. Vigyázz! Miféle te neked mindig a játékon jár az eszed, Yoko? Mi van, te meg hová indulsz? Ha jól emlékszem, azt mondtad, nem paktálsz le olyan bűnözőkkel, mint én. Nem kellett volna hinnem egy kopónak. De mostantól kezdve mindenki megy a maga útján, ha? Látod, hogy feldühítetted? Szép volt. Nevezd csak, te kacagó Jancsi. Most meg mit csináljunk? Van ötlet? Elmondom, akár érted, akár nem. Megbízható embereknél kell, hogy hagyjon. Mert nehéz idők járnak rá. Mit nézel? Hé, hová futsz? Mi van, elfáradtál? Te csak 3 kilót nyomsz, akkor én mit szóljak? Mi baj? Nem tudom, hogy magyarázzam meg, nem vagyok olyan ügyes, mint te. Na, indulás! Na, kacagj! Éhes? Az őseid nápiak lehettek, olyan jól megértetek magad jelentél. Tessék. Na, mehetünk? Hé, oda nézzetek!
Micsoda meglepetés! Hogy van? Pierdone! Jól eltűnt az öncsákány. Több pofont kaptunk, mint Pearl Harbornál. És most hova megy felügyelő? Mi készen áll? Nem, ebből elég. Más miatt kerestelek meg titeket. Jokko, a segítségetekre van szüksége. Szegény kisfiú nagy veszélyben van itt Hongkongban. Olyannál hagyhatom, akiért tűzbe teszem a kezem. És itt csak bennetek bízom meg. Rendben. Köszönöm. Jokko, velük mész, jól fogsz mulatni velük. Velem is jól mulattál. Szia. Szervusztok. Viszlát, Pierdone! Na, mi van veled, ha? Elszottyolodtál, nem érdemes, ha? Mi van, ha? Ó, ugyan már, nem kell ennyire elérzékenyülni, Jokko. Ezek a fiúk jóra való emberek. Nagyokat fogsz nevetni velük. Na, ó, mi baj van? Neves. Ez az, ezt már szeretem. Na, tessék, fogd meg. Hé! Nem akarsz te lenni a hajó új parancsnoka? Ő lesz a kabalánk, Pierdone. Jó. Ne feledd, hogy ő tejet iszik, nem biszkit. Szia. Viszlát! Szevasz. Viszlát! Na, hoppá! Látom, a helyeden vagy, Istenkém. De én... Ne aggódjon, még előttük odaérünk. Járt már Macao? Nem. Macao portugál gyarmat. Teljesen körbeveszi a Vörös Kína. Azok a szigetek lent mind Maóhoz tartoznak. Csak meg akarja nézni Macaót? Játszani megy? Vagy üzleti útra? Csak úgy.
Vuole venire con noi? Tụi nó đang trốn về phía Mao. Đây là nước của Trung Quốc đây, đừng rời đi, Trung Đông đừng rời đi. A portugál rendőrségtől vagyunk! Mi az? Nem hallja? A jelentések alapján a viselkedése minősíthetetlen volt. Hivatalos közeg megsértése és megverése a vád. Én is feljelentem magukat, mert én is hivatalos közeg vagyok. Ne vicceljen, Rizzo felügyelő. Nem adott időt az embereimnek, hogy azonosítsák magukat. Tessék! Most másodiknak értél ide. Igen, de meglátod, elsőként megyek el. Hagyják abba, uraim! Súlyos vádakkal kell szembenézniük. Kábítószerkereskedelem és gyilkosságban való részvétel. Ki állítja ezt? Én állítom. Mindkettőjüket letartóztatom. Nyilvánvaló, hogy együttműködtek. Próbáltam tárgyilagos lenni magával Rizzo, de sajnálom, a tények egyértelműek. Először eltüntette Pastrónét, hogy ne járjon el a szája, aztán azzal a mesével, hogy a kémet akarja leleplezni, eljött ide, hogy beépüljön a szervezetbe. Küldje vissza őket Olaszországba. Ami a felügyelőt illeti, ez nem probléma. Kiadjuk az országának.
De Barilla amerikai állampolgár. Nem adhatjuk ki Olaszországnak, ráadásul nem kívánatos személy az Egyesült Államokban. Ez a két alak azonnal kell nekem. Nem én írtam alá a kiadatási egyezményt. Jól van, jól van. De Rizzót haladéktalanul küldje vissza. Meg lesz. Az utolsó pillanatig reménykedtem, hogy nem igaz. Ezennel letartóztatom és felszólítom, hogy fogadjon ügyvédet. Mozgás, Gennarino, mozog már! Ott is fel kell takarítanom. Persze, az egész folyosót fel kell söpörni. Értem én. És ne lustálkodj itt reggeltől estig. Dehogy lustálkozom, dehogy. Ki az? Gennarino, mit csinálsz itt? Hogy mit csinálok, felügyelő úr? Ha maga nem oltalmaz engem, 24 órán belül börtönbe csuknak. Ezért most itt söprögetek, ápolónő vagyok, rendet teszek. Segítek néhány betegnek, ha esetleg szüksége van valamire. Én ismerek itt mindenkit. Figyelj rám, Gennarino. Működik még a posta? Van egyszerű itt levelet küldeni, akár ajánlottan, akár expressen. Semmi gond. De mondja, fontos az a levél? Nagyon fontos. Jól van, akkor elküldjük a vatikáni postával. Mehet a következő. Egoti absolva peccatis tuis, kész vagyunk Peskeresztet. Vincenzino, ez alkalommal most utoljára még feloldozlak, de többet aztán nem, mert nem mondasz el mindent, megértetted? Csak az ügyvédem jelenlétében mondok el mindent. Értem. Menj Isten hírével, menj, ne is lássalak. Mit akarsz itt? Hisz tegnap gyontál? Ma ismét kezdtem, atyám. Így tartod be az ígéreteidet. Na, hagyjuk, gyere ide, térdeileg. Ne legyen szőrös szívű. Veskeresztet. Az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Mondd el, miféle bűnt követtél el. Gennarino. Szólalj már meg. Itt vagyok. Mit csinálsz? Itt térdesz le, ott meg válaszolsz? Balkezes vagyok. Angyali türelem. Na, ki vele? Miben vétkeztél? Igen. Oldozom. Mindig eltévejedsz. Elnézést, atyám, bocsánat. Hogy lehet, hogy minden nap nekem jönnek? Hál' Istennek a tálcám megvan. Tessék. Köszönöm. Ne törődj vele, feloldozlak. Viszontlátásra. Kedves Caputo, ne aggódj, hogy börtönben vagyok. És ne feled, hogy a szerencse kegyeltje vagyok. De most ne üldögélj karba tett kézzel, hanem tegyél meg nekem valamit. Először is vedd le a lábadat az íróasztalomról. Menj el az Excelsiorba. Észrevétlenül surranj be Frank Barilla szobájába és kutasd át. Szerintem az iratai még ott vannak, mivel bizonyítékok. Lelőtték Caputo őrmester! Gyilkosság az Excelsior szállodában!
Egy rendőr életveszélyben! Őrség! Őrség! Morábítóval akarok beszélni sürgősen! A barátját Barélát elengedte a monakói rendőrség, és titokban visszatért Nápolyba. Már is itt van a bizonyíték. Caputo őrmestert valóban meglőtte a maga szervezete. Kérem, rendőrfőnök úr, engedjen el. Ki van zárva? Kizárólag én tudom megtalálni Barélát. Majd mi megkeressük. Akar még mondani valamit, Rizzo? Sajnos igen. Egy kis időre van szükségem, doktor Morábító. Fölügyelő úr, megteszek mindent, amit kér, csak ne bántson, Ne jó? félj, barátom, Jó, csak rendben, kicsit rendben, üssön meg, vasalak meg, de néha óvatosan, is nem jó? látás. Nagyon óvatosan. Kérem. Szökés, hé, őrség, gyertek! Nem fújtál, riadó! Ne hülyéskedj, hiszen ez Rizzo felügyelő, kényes ügy! Mindig ezt csináltam. Jaj, felügyelő úr! Rizzo felügyelő! Gennady, kéne egy-két epilepsziás. Egy-két epilepsziás, gyorsan! Értem. Csönd legyen, mindjárt elmagyarázom. Őrszem, Colussi doktor vagyok, nyissák ki a kaput, egy mentő megy ki. Szerencsére a golyó nem ért semmilyen életfontosságú szervet. Ne féljen, meggyógyul. Tudom, hogy Barella itt rejtőzik Nápolyban, feltétlenül meg kell keresnünk. Tessék. Dr. Accardo, Rizzo vagyok. Honnan telefonál? Ne féltsen. Tudja mit? Borítsunk fátyvat a múltra. A segítségére van szükségem. Azt hiszem, Barella megtudta, ki a besúgó a nápolyi rendőrségen. Maga is tudja, kicsoda? Nem. Csak azt tudom, hogy Barella lőtt rá Caputóra. Szeretném, ha élve kapná el, mert csak a vallomásával tudom tisztázni magam. Azt is tudom, hogy hol rejtőzik. Via del Vicolo Acera 22 első ember. Rendben van, de nem kéne szólni Morabito rendőrfőnöknek is? Nem szabad tudnia semmiről. Négy csak, milyen kíváncsi vagy. Soha nem lőnél le, Frank. Annyiszor megtehetted volna már eddig is. És túlságosan egyszerűen kiszabadultál mindenhonnan. Bankok óta tudom, hogy az FBI-nak dolgozol. Gratulálok, okos. Elég gyorsan rájöttél. Én viszont bevallom, egészen Macaóig azt hittem, hogy akár te is lehetsz a rendőrség fekete báránya. És most már tudod, hogy kicsoda?
Azt hiszem, igen. De nincs bizonyítékunk. Hamarosan lesz bizonyítékunk. Halló, központ, itt Morabito. Katasztrófa történt. Rizzo megszökött a börtönből. Adják tovább minden egységnek. Elfogadási parancsot adok ki ellene. Órákat, svájci órát vegyenek, tessék! Tessék az első osztályú svájci karóra! Nem kellett volna a hotelszobádban tartani azt a dossziét rólam. Azt hittem, az FBI jobban kiképzi az embereit. Vagy talán te nem voltál elég ügyes? Ennek ellenére rájöttem, hogy te vagy a szervezet embere. A kábítószer ellenes osztálytagjaként az olasz rendőrség minden lépéséről tudtál. Macaóban értettem meg. Hogy lehettél ott pont akkor, amikor letartóztattak? Csak is a szervezet tudta, hogy én és Rizzo ott vagyunk. A besúgó, akit mindenki keresett, te vagy. És te lőttél Caputo őrmesterre is. Kár, hogy ezt nem mondhatod el többé senkinek. Tudod, mit teszek? Oda küldelek, ahova Pastronét. Őt is én hallgattattam el, oké? Látod, tönkretetted az ajtót. Kopogni kell, mielőtt belépsz. Tessék! Mit álltok ott, mint a sóbálványok? Mozduljatok már meg! Mamma mia, szent az anyád! Hé, segítsetek már a felügyelő úrnak! Mit bámultok itt a moziban? Ne hagyjátok magára! Menjetek! Mire vártok? A Jézus várja! Segítsetek már a felügyelő úrnak! Na megáll! Te mocsak!
Rizzo! Mit csinál? Hogy képzeli? Tartóztassák le! De miért? Accardo! Meg vagyok döbbenve. Nem is tudom, hogy kérjek elnézést. Ezt az ember... Hová futsz? Elnézést, felügyelő úr, a bilincs! Persze nem ez kell most nekem. Most azt fogja mondani, hogy tudta, hogy ő volt a besú. Ne féljen, rendőrfőnök úr, nem szólunk semmit Washingtonnak. Kiváló kábítószerellenes akciót hajtott végre dr. Morabito, a nápolyi rendőrség vezetője. A fiatal igazgató egy egész bűnbandát leplezett le, melynek a kábítószerellenes osztály egyik tagja, Sam Accardo volt a vezetője. Dr. Morabito hosszú hónapok óta figyelte titokban a terjesztők és beszállítók mozgását. A türelmes és kitartó megfigyelésnek köszönhetően, ahogy Morabito követte embereit, az olasz rendőrségnek súlyos csapást sikerült mérnie a szervezett alvilágnak. A belügyminiszter úr személyesen küldött gratuláló távirati dr. Morabitónak. Ezzel véget ért a hírműsorunk. Szóval így megy az Olaszországban? Nem, még rosszabbak is történnek. Ha azt hiszed, én kitüntetést kapok Amerikában, ha visszamegyek. Sajnos ez van. Manapság kifizetődőbb bűnözőnek lenni, mint rendőrnek. Azt hiszed, hogy most felemelik a fizetésedet, hogy a fiút magadhoz vetted? Nem, ez csak te törpe, nekem ez elég. Ilyen is csak velem fordulhat elő. Az amerikai tengerészet nem akarta, mert hogy túl kicsi, még csak 5 éves, nem látják semmi hasznát. Vagy adoptálom, vagy egy tokiói árvaházba kerül. Te mit csinálnál a helyemben? Ha ebben a cipőben járnék, én bizony megtartanám. Meg is tartom. Helyes. Giorgio, kérlek szépen, egyél rendesen, teljesen összemaszatolod magad. Viselkedj felnőttként. Most meg mit csinálsz? Jézusom!